Szép napot kívánok! Szia Hédi! Hát nem gondoltam volna, hogy januárban még készítek egy videót, de az időjárás olyan tökéletes lett, 10 fok van, és reggel fél 9 van, hogy úgy gondoltam, hogy a talaj biztos nincs már megfagyva, úgyhogy folytatom az emelt ágyásoknak a építését. A köveket már megvásároltam, hogy ahogy jó idő lesz, ne a boltba kelljen futkosnom, hanem rögtön tudjam csinálni. Hát ide tervezem, ahol ezek a faágak vannak, mert hát itt egy csodasövény van a út mellett a kerítésfronton ültetve, ami hát szerintem már vagy 5 méter magasra, de 4 méterre biztos megnőtt, és azt vagdosom vissza, mint ott már látszódik, csak hát olyan hideg volt, meg a láncfűrészemmel is lett egy kis gond, hogy abba hagytam. Hát az első lépés az lesz, hogy ezt innen eltakarítom, és utána rakom be a köveket. Hát tartsatok velem! Előre is elnézéseteket szeretném kérni a videó alatt hallható hangos lihegésekért, de sajnos október vége, november elején covidos voltam, és a tüdőm az Istenért nem akar rendbe jönni azóta se. Folyamatosan orvoshoz járok, antibiotikumot kaptam, ami még a gyomromat is jól tönkrevágta. Lehet, hogy a mikrofont is túl közel raktam. Most kaptam beutalót tüdőgyógyászhoz, úgyhogy remélem most már lesz valami előrelépés a dologban, mert pék vagyok, és sajnos így nem tudok dolgozni, mert a lisztport nem bírom egy óránál tovább a munkahelyemen. Bízom benne, hogy ez a szabadban és mozgással eltöltött idő egy kicsit jó hatással lesz a tüdőmre, és talán gyorsítani tudom a gyógyulási folyamatokat. Bevallom, féltem, hogy a talaj az még meg van fagyva, de hál' Istennek nincs. Még a mélyebb rétegekben sincs. Hát a terv az lenne, hogy megcsinálom ezt az emelt ágyást a kövekből, középre pedig egy ilyen felfuttatót szeretnék csinálni, mindegyik ágyásban, amire futtatható növényeket, bab, borsó, ilyeneket raknék. Azon gondolkodom, hogy dorogirácsból fogom csinálni, vagy pedig fából és növényfuttató hálót rakok. Ezt szeretném, ha megírnátok, hogy mi a véleményetek erre, hogy melyik a jobb. A dorogirácsra én azért gondoltam, mert végleges, örök darab. Csak attól félek, hogyha az meg átforrósodik, hogy a növényel mi lesz, ami ráfut. Hát ehhez nem értek, ezért a véleményeteket szeretném kérni, aki ért egy kicsit hozzá. Hát nem olyan puha a talaj, mint gondoltam. Elég rossz talajunk van. Homokos. És nem kap vizet. Rettentően meg tud keményedni. Egy kis méricskélést követően szeretnék ezzel az ágyással együtt futni. Azért lerakjuk az első követ. Hát, valahogy így jöhet a következő.
Hát jelenleg itt tartok. Nem haladok olyan gyorsan, mint ahogy gondoltam. Azt hittem, mind a kettő kész lesz ma, de biztosan nem. Örülök, ha ezt befejezem. Tadám! És elkészült végre. Hát messze nem olyan gyorsan, mint ahogy gondoltam. Most fogom, a közepét kiásom egy méter mélyen, talán 80 cm mélyen. Alulra bedobálok fadarabokat, meg a komposztáló tetejéről, mert ennek esélye nincs, hogy komposzt legyen. Az alja az lehet, hogy de a tetejének esélye nincs, úgyhogy ezeket beszórom. Valamennyit beszórok belőle az aljába, és utána megy vissza rá a föld. Hát akkor kezdjük. Na, elkészültem a kiásással is. Mint láthatjátok, eléggé homokos a talaj, a felső pár centi föld, utána homok van. Hát nem tudom, hogy jó ez. Nekem most jó volt, mert a homokos részt azt lényegesen könnyebb volt ásni. Most fogom, galjakat beszórok az aljába, és utána a komposztról is pakolok rá egy kis cuccot. Hát végeztem ezzel is, már csak vissza kéne temetni. Remélem jó lesz. Kezdek már fáradni azért. A komposztból, a tetejéből jó sok eltűnt. Itt az alja meg már úgy nézem, ez már komposztálódik. Ez az első komposztom amúgy. Ezt tavaly március-április körül kezdtem gyűjtögetni. Hát remélem ez az alja már szerintem jó lesz, de majd tavasszal kiderül. Majd akkor megbolygatom egy kicsit. Hát még egy kicsit dolgozgatok, aztán megmutatom nektek a végeredményt. Hát sajnos nem tudtam befejezni, mert elkezdett esni az eső. Nem szeretnék megfázni, úgyhogy nem maradok kint így az esőben. Hát a nagyja kész van, még egy fél órás munka lett volna. A fát azt gyorsan visszaültettem, hogy annak ne legyen gondja. Remélem nem lesz gondja. Úgyhogy mára ennyi volt. Remélem tetszett a videó. Ha korábban nem is, februárban mindenképp jelentkezek a kertúrával. Szép napot kívánok mindenkinek!